És köszöntök mindenkit, Bence vagyok, és ebben a videómban folytatom a VB-s kártya nyitogatást, és bemutatom, hogy milyen folyamatot hajtsatok végre, hogy egy jó paklitok legyen. Elnézést, hogy ilyen bágyatag vagyok, csak ugye arcüreggyulladásom van. Sajnos ma tudtam meg, ugye? De szerencsére még el tudtam menni a Spárba és venni egy induló csomagot. Ugye elnézést kérek, hogy már 2 videó óta ilyen nyitogatás, remélem ez is tetszik, csak ugye egész héten beteg voltam, ma péntek van, vagy hát ma csütörtök van, holnap péntek, megint nem megyek iskolába, egész héten nem voltam iskolába. És hát, na mindegy. Tehát akkor most ennyit a magánéletemről, folytassuk a nyitogatást, és akkor nem sokára lesznek videók. Na, akkor be is mutatnám ezt a pakkot. Igazítom a videót, a kamerát. Mindig rosszul áll. Na most talán így jó, így igen. Tehát akkor az induló csomag tartalma ugye egy játéktábla, 4 csomag és 2 limited edition kártya. Ugye itt ez tisztán látszik, hogy ez a VB-s kupa, nem nehéz felismerni, mert eznek az egynek van ilyen a hátoldala. Tehát ezt így most el tudom nektek mondani, hogy ez az lesz. És ugye van még egy külön pakkunk, egy Iniestás. Na hát akkor nem is húzzuk az időt, én kinyitom, és majd ugye azt még elfelejtettem, vagy hát lehet, hogy mondtam az elején, hogy már kevesebb mint egy hónap és megyek Angliába, és ott biztos, hogy veszek majd kártyákat, és azt is be fogom mutatni, lehet, hogy ott ugye családoknál fogunk lakni, és ott lehet, hogy bemutatom, mert 3-an leszünk egy szobában az osztálytársaim közül, és lehet, hogy velük bemutatom. De az csak lehet, hogy azt csak telefonon fogom, tehát nem lesz ilyen jó minőség. Pályalapot tegyük félre egy picit. Ugye, ahogy megtippeltem, ez a kupa, és itt a másik, ez egy Iniesta. Ugye 2 limitált, ahogy ígérték is, és akkor itt a 4 csomag, ugye 4, de nekünk 5 van, mert vettünk külön. Én kiválogatom, és így külön úgymond ez is tippet adok, hogy milyen fajta kártyákat vegyetek, remélem jól látszik minden. Aztán ennyi. Hát akkor most menjünk jobbról. És akkor a Messi-s. Láthatjuk Messit. Hol tettem a kis ollómat? Itt van. Remélem nem bököm meg megint magamat. Ahogy múltkor. Ezt félre. És akkor itt van a full. Kúja, Joel, Nayer, Vargas és Martinez. És itt egy expert Dongovan. Egy Dongovan expert. Itt közben volt semmi, oké. Ugye Dongovan már sajnos megvan. Na, de ez nem fontos. Az a lényeg, hogy expert. Akkor folytassuk a sorozatunkat a Neymaros csomaggal. Egyébként még annyit erről a játék videózás, vagy mi a túróról, hogy most nemrég letöltöttem. Közben egy Star Player. Neko van,
Irani, gyorsan megmondom, Valladeras, Spangidis, Itzolis, forgatják ezeket a Jovi és Navas, van nálam szerencsére is zsebi. Elnézést kérek, csak ugye beteg vagyok. De itt Nyaszika is itt van velünk. Na, akkor annyi, hogy nemrég letöltöttem a Total War Rome 2-t, és valószínűleg azt fogjuk bemutatni. De ugye én a PC Guruban olvastam, hogy a PlanetSide 2 az egy ingyen játszható játék. Nem tudom, ez ennyire igaz, mert még nem néztem utána, ugyanis ezt tegnap tudtam meg a PC Guruból. Egy régi PC Gurut olvasgattam is. Egy Gold Stopper. Elnézést, hogy nem mutattam. És nem mutatom. Kortal. Gold Stopper. 89 idő, akkor itt van. Unsharfard. Ilyen. John Moutinho. Sliman. Guardin és David Luiz. Ugye ezek már az Iniestás csomagok voltak. Ez volt az legelső Iniestás csomag. Most jön a második, értelemszerűen. Megbontjuk az ollócskával, és már nézhetjük is, hogy mi van. Oscar látható itt. Követi Sergio Ramos, Andrea Pirlo, Bruno Alves, ez kicsoda? Azt a rohadt... egy Topmaster Falcao. Azt a... ez nem semmi. És még ráadásul egy Star Player is van benne. Na, ez a csomag csupa sztárokból állt. Ezt vegyük végig. Vidal, Falcao, Oscar, Ramos, Pirlo és Bruno Alves. Ez a csomag csak sztárokból állt, főleg egy Topmasterből. Ez nagyon durva volt. Tehát nem annyira, de hát azért mégiscsak csak sztárokból álló csomag is ritka. Na és akkor elérkeztünk az utolsó csomaghoz. Ugye itt van. Milyen mondom, egy Topmaster 35 csomagonként van. Jó, mondjuk nem olyan ritka. De azért akkor is egy szép külseje van. Na, egy Utility Player, Mascherano. Ugye ez azt jelenti, hogy minden pozícióban játszik. És hát a csatárnak elég gyatrafos, de ezt hagyjuk. Rui Patricio, Tor Odis, Muslera, Müller és Johnson. Hát ez volt az utolsó is. Nagyon hörgetés. És úgy beteszük a szemét közé. Na tehát akkor vegyük át. Vannak a base cardok, azaz a sima lapok, amik nem ruháztak föl semmilyen különleges képességgel, csak ezekkel az alap tulajdonságokkal, és akkor itt vannak a különleges kártyák. Ugye az élén Falcao Topmaster. Jaj. Most tudod, hogy megbököm a kamerát. Igen, megböktem. Francba. A pillanat. Jaj. De büdös vagyok. És mentünk
orvoshoz, és találkoztunk egy ismerősünkkel, és valami csodaszpréje volt, lefújt vele, mert a betegségem, és olyan büdös vagyok még azóta is, hogy de legalább most nem annyira fáj fejem. Na tehát ezek voltak a kártyák. Szemetet kidobjuk. És akkor nézzük tovább a csomagunkat. Ugye már nincs itt sokat nézni rajta. Kettő térkép. Fogalmam sincs, hogy hova tűnhetett ebből az ilyen, mert már több ilyet kaptam. Egy ilyen játékos lista. Na hát és akkor bemutatom ezt a gameboardot, ugye ezt olvasható rajta. És ki, vagy inkább most a hátoldalával kezdjük. Ugye ez egy egész csapatot összefoglal. Ugye ez egy ilyen teljesen csapatkészítő kis lapocska, ami ugye azon, hogy itt megadhatod a csapatod nevét, hogy ki a menedzsered, és ki a legjobb játékosod. És ugye itt ki tudod választani a formációdat, hogy 4-4-2, 4-3-3, 3-5-2, 4-5-1, 5-4-1, 3-4-3, és itt van, hogy mennyit nyertél és mennyit veszítettél el. És akkor itt még vannak ilyen információk, hogy mi micsoda. Na és akkor így néz ki belülről, kicsit messzebb mutatom, remélem ezt láttátok ugye hátul. Ugye nem olyan nehéz, hogy a kapus, védősor, középpályás sok, és itt van a csatársor, és itt van a 3 csere. Itt, és itt a csatár, így. Hát szép, jól néz ki. Ugye ígértem, hogy majd bemutatom a VB-hez tartozó játékot, ahol közösen fölépítjük a csapatunkat. Na hát, ez a videó ennyi lett volna. Így egyszer megmutatom, egész kis szerencsés csomag volt. Ennyi játékost tudtunk szerezni most. Egész jó. Tehát semmi gond nincs. Miért is lenne gond? Na hát, köszönöm, hogy megnéztetek, hogyha megnéztetek, nem kapcsoltátok ki, mert olyan unalmas volt. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!